Akkor nézzünk egy kis rövidke szoftverbemutatót. Remélem látszik minden, aminek látszódnia kell. Ugyanis eléggé a végét járja szegény kameramasina. Nos, ugye tesztranya HTC Vanix Plus, ugye mely a jelenleg legfrissebb HTC bergeken belül legfrissebb szoftvert és Sense verziót futtatja, azaz Sense 4 Plus, Android 4.1.1, azaz Jelly Bean 3.1.10-es kernel, a többi ugye pedig a szoftver alverziója és egyéb dolgok. Akkor ugye kezdjük az elejéről, ugye a launcherről. Maximum 7 darab főoldalunk lehet, ugye. Ezt a home gomb lenyomása után szabályozhatjuk, ahogy eddig is. Ugye többet nem tudunk már hozzáadni, de itt akár egy darabra is lecsökkenthetjük. A feloldó képernyőt ugye az elején láttuk, ide beállíthatunk többféle animációt, lehet az Facebook frissítés, telefonkönyv, vagy itt egy esetemben is például az időjárás. A szokásos HTC alkalmazás felületeket kapjuk, azaz egy emberek nevezetűt, ahol ugye gyors beállításokat adhatunk a személyekhez, ugye a FriendStream hírcsatornát, könyvjelző, feljegyzések, naptár és napirend, ami szintén ugye a naptáron belül van. Közben figyelem itt a kamerát, hogy úgy fókuszál el, hogy kell. Ugye létrehozhatunk mappákat, helyezhetünk ki csak simán ikonokat is, aki esetleg nem szeretne mappázni. Természetesen a bemutatottakon kívül van még több vidget is. Alkalmazás felett, kinek mi tetszik, csak épp nincs üres rész, ahova rányomhatnék. Ugye a legutóbb használt alkalmazások a HTC féle, tehát nincs meghagyva a gyári kinézet. Jelen pillanatban a menügomb hiába állítjuk be, nem működik, ahogy a sima Vanix Jelly Bean-jében sem. Tehát egyelőre a háttér és egyéb dolgokat csak a testre szabás menüből tudjuk vezérelni. A vidgetek ott is előjönnek, amiben van üres rész, ahova hosszan rányomhatunk. Itt ugye a szokásos témával kapcsolatos beállításokat, jelenteket változtatgathatjuk. Valamint különböző megjelenési felületeket. Itt alapból 7 darab van, ezt én már alaposan kibővítettem, minden onnan Google Play-ről és XDR-ról is vannak letölthetőek. Tulajdonképpen már számtalan közül lehet választani. Az eredetiek, ez az acél, beton, grafit, matt, alumínium, HTC és a speciális HTC-s, vagyis a speciális mat HTC-s, ami kifejezetten a Vanix Plushoz van, ugye. Ez a piros színei, fekete-piros színeihez illeszkedő téma. Természetesen itt válthatunk háttérképet is, amint mondtam, záróképernyő stílusát, ami nálam ugye az időjárás, de ez is számtalan variáció lehet. És ugye megadhatjuk, hogy a feloldóképernyő legyenek parancsokon, vagy sem. Tulajdonképpen többi beállítás az a megszokott, ahogy maga a beállítási menü is. Láthatjuk, hogy akadás nincsen, minden tökéletes. A programtár Sense Plus-ban, Sense 4 Plus-ban már kicsit jobban variálható, mint előtte. Rendezhetjük ugye továbbra is a
eddigi szempontok alapján, tehát betűrend, dátum, kétféle szempont. Alkalmazások kezeléhez léphetünk, rejthetünk el nem használt alkalmazási ikonokat, avagy füleket szerkeszthetünk. Tehát, hogyha ide lehúzzuk például letöltések és gyakorit, akkor itt alul ez meg fog jelenni. Ha pedig nem szeretnénk, hogy ez az alsó sáv ott legyen, mert nekünk nem fontos ez, akkor egyszerűen kihúzzuk őket ide, és akkor csak a oldalaink lesznek, ugye a felső kereső és priáruház ikonnal. Az alapalkalmazások közül ugye a telefonkönyv, ami szokásos, ez nem nagyon változott a frissebb szenzékben sem. Ugyanúgy van csoportkezelés, híváslista, ugye a csoportokat a Google Plus-ról is leszinkronizálja és kezeli. Megadhatjuk ugye, hogy mik jelenjenek meg beállításoknál is. Például csak telefonszámmal, hogy ismerősöket keressene, javasoljon csatolásokat és egyéb dolgok, tehát amiket eddig is láthattunk a Jelly Bean-be. Az üzenetek egy kicsit mondjuk változott, annyit, hogy ugye eddig is rendkívül jól testre szabható volt, ugyanis betűtípustól kezdve betűformáig a hangjelzést, a ledet, mindent lehet benne állígatni. Most már, hogyha egy beszélgetésben vagyunk, akkor akár be lehet állítani egy hátteret is egy-egy beszélgetéshez, tehát ez egy úgymond bővülés ebben az üzenet applikációban. Természetesen vannak ennél is jobbak. Aki nagyon profi szintű SMS-re, SMS programra vágyik, az Google Pay-en rengetegből válogathat. Ugye a számológép, ami egyébként elfordítva tudományos alapú állóhelyzetben pedig hagyományos. Feladatok applikáció. Ahol ugye feladatokat hozhatunk létre, amelyhez értesítést is beállíthatunk. Ezt ugye különösebben magyarázni nem kell. Feljegyzések, ahol ugye szöveg és hangalapú feljegyzéseket is létrehozhatunk. Ehhez is van ugye alkalmazás felület, rengeteg beállítás, szinkronizálható. Testre szabást mutattam, van hangrögzítő. Zseblámpa, mely a ledet három erősségben tudja szabályozni, ahogy ugye ez fényképezésnél is történik. Ugye ott is a közelséghez viszonyítva állítja be a kamera applikáció a vakuzás erősségét. Ugye a HTC féle naptár, ami ugye lehet havi, napi, heti nézetű. Nézhetjük meg itt is a napi rendet, ahogy az alkalmazás, hozzátartozó alkalmazás felületen is, valamint ugye bejelöléseket megjeleníthetjük, hogy is választhatjuk, hogy milyen naptárak jelenjenek meg, Facebook, Google, csak telefon, PC szinkronizáció, avagy az összes egyszerre, mint ahogy például itt is ugye ki van jelölve. Beállítás természetesen itt is van. Itt is szerkeszthetjük ugye a füleket. Gyárilag kapunk egy fájlkezelőt,